Egy Tóth kollégát kérném, hogy a zenét egy kicsit húzzuk lejjebb. Akkor elindul a motorhangnyomás verseny. Tiszavári Zoltán motorjával kezdtük. Akkor az elsőt ide kérném majd mutatni. A tulajdonos hatúzza akkor a motor, Petikén mérjük még egyszer. Tiszavári Zoltán motorjával kezdjük. Ügyelj a kezedre! Itt vagyok lent, mennyi is volt ez? 131,1. Nagyon szép eredmény, Zoli, itt pedig megkérjük, hogy jöjjön ide mellénk szakmai tanácsadónak, mert mindenképpen... Ezt pedig már is olvassuk. 131,8. Széles Peti motorja, tehát saját magának mérte le. Szép eredmény, gratulálunk Peti! Akkor a következőt kérjük, hadd szóljon. A decibel mérőre ügyeljünk, mert ez az egy van belőle. Mennyi lett az eredmény? 131,0. 131. Eddig hogy állunk? Melyik a legjobb eredmény? Eddig a 131,8 volt, ami pedig... Az elnök úré, Tiszavári Zoltáni, eddig a legjobb eredmény 131,8-al. Nézzük a következőket akkor. Újhelyi Tamásnak a motorját akkor. Egy Honda, hadd lássuk, hogy mit tud, mit bír a gép. Suzuki, bocsánat, innen fentről nehéz megítélni, Zoli félrevezetett. Leküldjük a színpadról. És a végeredmény? Ez pedig 129,9. Majdnem meg lett a 130, ez is egy szép eredmény. Lehet nem volt rendesen bemelegítve. Jön az 5-ös sorszámú versenyzők. Mehet Peti. Az érték pedig 126,7. Orbán Zolinak a motorja volt, ez gratulálunk az eredményhez. Jó, azért. Az értéke pedig 130,8, tehát még mindig vezet. Balta Robi, gratulálunk az eredményhez. Valaki megszorongathatná már Zolit, mert tényleg akkor ő fogja megnyerni az egész versenyt. Nem mint a baj lenne, de lehet szebb eredményt produkálni nyugodtan. Kérjük a hangokat. Vilászki Anikó, gratulálunk az eredményhez. Lehet nyugodtan megtapsolni a versenyzőket. Már is mondom, az értéket 130,9. Na, átvettük az első helyet, úgy látom. Gratulálunk az új dobogós. Hát még azért a második helyen ott vagy Zolikám, úgyhogy csak a dobogó első fokát sikerült elmenni.
Itt is vagyok, hogy nézzük az értéket. 133,6. Hoppá! Egy nagy tapsot! Eddig torony magasan az első helyen. Nézzük az első padosunkat, Széles Marci megpróbálja. ...127,0 volt, egyébként csak visszaállt egy kicsit. Ennyi a Tunyogmatocsi fiatalembernek az eredménye. Gratulálunk, Marci! Legközelebb jobb lesz, hidd el! Már is mondom az érték, 125,8. Erre még Nórika is büszke lenne a motormosás után. Gratulálunk az eredményhez, Gabi! Újabb Suzuki. Elég komoly teljesítménye van. Nem okoz csalódást vajon neki? 132,2. Nem okoz csalódást! Eddig a második helyen van. Peti, a kezedre ügyeljél, majd hétfőn a kórházban megnézhetjük. A 130,6 decibel. Jó, eddig a harmadik helyezettünk is megvan akkor, hogyha nem változik, akkor így marad, ahogy szokták volt mondani. Hoppá, új bajnokot avatunk, eddig úgy néz ki. Vannak még meglepetések hangnyomás versenyen, és még nincs vége. Peti, megvan még? Ja, megvan, jól látjuk, oké. Gregus Tibornak az eredménye pedig? Mennyi 117,8. Ez is szép eredmény, egy tapsot megérdemel mindenképpen. Gratulálunk. Még van egy. Egy versenyző van még hátra, hadd halljuk akkor. Úgy látom, fülödni is kell Petikém este még a koncert előtt. 125,8. Gratulálok az eredményhez. Most összesítünk gyorsan a versenybizottsággal, és azonnal hirdetünk egy eredményt. Megvan minden versenyző, úgy látom. Köszönjük szépen. És akkor még mielőtt elmegyünk, egy esőűző szertartást, ez Zolinak a külön kérése. Mindenki egyszerre húzza rá, jó? Tehát minden tulajdonos kérünk a motorhoz, és akkor elszámolunk 3-ig, és akkor egyszerre. Jó mindenki? Hát előzzük ezt a szörnyű esőt elő. 1, 2, 3, Hát gyönyörű koncertet hallhatunk, mindenki a sztár fellépő, mikor ilyen szépen orgonálunk, muzsikáltunk. Gratulálok minden fellépőnek, és egy pillanat is hirdetjük az eredményt.